Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Noha arról volt szó, hogy homoki erdők vízpótlása, ez pont nem homoki erdő, hanem körösmenti kötött földi erdőterület. Viszont van egy óriási előnye, hogy ez már 3 évtizede működik. Minden bizonnyal ezért kerültem ebbe a grémiumba, hogy egy 3 évtizede komolyabb emberi beavatkozás nélkül működő vízpótlásról számot adjak önöknek. A nyitóképen kevésbé látszik, de ez Gyula távolról nézve, mögötte pedig a Béli-hegység. Most itt a gyenge fények miatt kevésbé látszik, de hogyha valaki el akarja helyezni a működési területet, akkor ezen a térképen láthatja, a körösök és a berettyó zöld ujjakként nyúlnak bele az erdősztyepp klímájú Alföld területébe. Közelebbről nézve a Gyula melletti májvádi, remetei, fekete-körös menti erdőkről lesz szó. Ez egy egyesített térkép, amelyik 200 év erdőterületének változásait mutatja. A működési terület, ez a májvádi rész és a sarkad melletti remetei erdő, ahol a vízpótlást mi 1992-ben elkezdtük, és 1998-ig befejeztük, és azóta ez töretlenül működik. A működésnek az az alapja, hogy gravitációs úton működik, köszönve a békési duzzasztónak. Tehát van egy duzzasztómű, amelyik magas szinten tudja nyári időszakban is tartani a fekete-körösnek a vízszintjét. Növényföldrajzi jellemzőkről talán annyit, nem tudom, hogy mennyire látszik, ez a májvádi terület, régi foggazdálkodási nyomok is megvannak, tehát megvannak azok a régi kitörési pontok, ahol annak idején az akkori emberek is gazdálkodtak olyan helynevekkel, amelyek 500 évvel ezelőtt is megvoltak, mint például a májvád maga is, vagy a halas, amelyik egyértelműen egy olyan körösmenti tónak a nevét jelentette, amelyik az ottani népnek a hallgazdás, halászatát támogatta. Ha a Béli és Bihari hegységből, vagy Romániában nyugati Kárpátoknak hívják ezt a tömböt, onnan indulunk, zonális fenyvesek vannak a Bihari és a Béli hegység magasabb régióiban. Lejjebb nyilván bükkösök, de ez mind 100 kilométeren belül van egyébként Gyulához képest. Lent a Belényesi medencében már fekete nyárasak találhatók. Ez az alsó kép itt, ez pedig már Magyarország Kötegyán. Gyula mellett pedig galéria erdők, füzesek, illetve a sötétebb erdő az pedig már tölgyes. Így néznek ki azok a síkvidéki érpartok, amelyik a májvádi erdőben helyezkednek el. A kép az már a vízpótlás működések közben készült. Korábban ezek a mederek szárazak voltak. Ami érdekes, hogy sokszor elhangzik az ökológiai folyosó elnevezés. Ez a kis növényke, amelyik itt látható, ez az ujjaskeltike. A mi vidékünkön az odvaskeltike az uralkodó, de az ujjaskeltike, ami a hegyvidékről lejön, ez ugyanígy megtalálható, nyilván kisebb számban. Mi volt az a tevékenység, ami alapvetően megváltoztatta ezt a tájat? Erről egy pár szót azért mondani kell, hogy mindenki érezze, hogy noha ez nem homokvidék, de azért jelentős természetváltozás történt az elmúlt 150 évben. Ez a kép Gyula mellett készült, 1857-ben Ferenc József megszemlézte, és ő tiszteletére épült ez a kis kilátótöltés, megszemlézte a fehérkörös kivezetését Gyula városából. És egy mesterséges csatornába terelték, majd utána a fekete-köröst is úgynevezett szanazugi helyen belekötötték, onnantól 2 körös most jelenleg. Milyen változásokat eredményezett ez? A folyóink jellemzőiről, itt a fekete-körös, sebeskörös és a fehérkörös, meg a berettyónál is látszik az, hogy hihetetlen nagy vízhozamváltozásra képesek ezek a folyók. Ennek az a magyarázata, hogy ezek így együttes hozban körülbelül a hegyektől a Tiszáig, a befogadóig 200 km hosszúak. Az első 100 kilométert megtesznek körülbelül 1000 méter szintkülönbséget. A második 100 kilométerben pedig 10 méter szintkülönbséget.
Ez magyarázza azt, hogy mikor megérkeznek az Alföldre, akkor kerülgetik a saját zátonyaikat, gyakorlatilag egybefüggő vizes élőhelyeket alakítottak ki annak idején, és akkor nézzük meg, hogy milyen eredményeket hozott a folyószabályozás. Tehát a 3 köröst, a Berettyót is a körösökhöz szokták sorolni, 1200 km helyett 460 kilométerre rövidült le, ennek megfelelően a itt töltött ideje is lerövidült, a sebessége megnövekedett. Én erre hívnám fel a figyelmet, hogy a ma vízzel telt holtágok teljes partvonal hossza meghaladja a Balaton partvonal hosszát. És mindannyi, aki ökológiával foglalkozik, az nagyon jól tudja, hogy az élőhely határok azok a legizgalmasabb helyei az élővilágnak, az ökológiának. Lépjünk tovább. Milyen eredmények voltak? 1912-ben meghalt gróf Enchem Frigyes, aki az Alsófehér Körös menti ármentesítő társulat elnöke volt közel 4 évtizedig, és 1913-ban Kisjenőn tartottak egy megemlékezést a tiszteletére. Itt felolvastak különböző értekezéseket, ebből írtam itt ki pár fontos gondolatot. Megszűnt a malária Békés megyébe. Mi a mai napon mindenki úgy érzi, hogy a malária az valahol a trópusi területekre vonatkozik, nem pedig Békés megyébe. Tehát az igazi népbetegség abban az időszakban a mocsaras, ingoványos területeken a malária volt. És ennek megfelelően a gyermekhalandóság is kiemelkedő volt, a népszaporulat is. Úgyhogy ezek az eredmények minden bizonnyal igazolták azt is, hogy Enchem Frigyes és az általa működtetett csoport azért elég jelentős ambícióval, időnként akár agresszióval is végrehajtotta ezt a vízpótlást, illetve ezt a folyószabályozást. Az eredmény élhetőbb környezet, és természetesen sokkal szárazabb élőhelyek jöttek létre. A Dalert ZRT-nek a működési területe a gyulai erdészet. A 80-as évek végére megszűnt az a csapadékos, az a nedves időszak, amely főleg a 70-es és a 80-as évek elejét jellemezte, és egyre több száraz erdő jött létre. Megnövekedett a mortalitás az erdőkbe, és akkor gondoltunk arra, hogy valamit kellene csinálni. Én inkább erre hívnám fel a figyelmet, hogy így néz ki az a szintvonalas erdőterület térképe, amelyikben dolgoztunk. 50 centi szintvonal különbségekkel váltanak a színek. A mai világban ugye ezt nem színes ceruzával csináljuk, hanem megfelelő szoftverekkel, de akkor, amikor ezt elkezdtük, akkor még nem voltak ilyen szoftvereink. Viszont az eredmény ugyanaz. Kerestünk olyan forrásokat, amelyik a fekete körösből ki tudja hozni a vizet, itt ez a Sitkai csatorna, és erre ezeket az ereket ráfűztük, és elláttuk vízzel. Ez azt jelenti, hogy az évnek körülbelül 2/3-ába, 3/4-ébe ezekben mindig víz van. Majd az eredményekről lesz még egy ábra. Ez egy másik része, és az alapkoncepciók vannak felírva. Egy dolgot szeretnék kiemelni, tehát gravitációs úton működik. Ez akkor kezdődött ez a munka, amikor Győr-Sopron megyébe még szivattyúzták a Dunavizét. Mi 1 hónapig szivattyúztunk, és akkor rájöttünk arra, hogy ez nem vezet sehova. Egyrészt a szivattyú kapacitása nem győzte azt, hogy a évtizedek óta kiszáradt csatornákba egyszerűen nem haladt a víz. Eltűnt a víz, és a talaj alatt több 100 méterrel arrébb a kutakban jelent meg. Tehát a talaj vízzé vált az a vízportló víz, és nem tudott hasznosulni igazából. A másik fontos, az utolsó harmónia más vízkezelési rendszerekkel. Úgy kellett ezt megoldani, hogy a mezőgazdaságnak kára ne legyen belőle, a vízügy, amelyiknek elsődleges küldetése az ár elleni védekezés, neki is az érdekei megvalósuljanak, és ugyanakkor az erdő érdekei is létrejöjjenek. Kétfajta
keresztmetszetet használtunk, az alsó egy vízpótló árok, amelyik egy szabályos meredekfalú trapéz keresztmetszet, aminek az volt a feladata, hogy viszonylag nagy volumenben gyorsan és hatékonyan vizet szállítson azokba a csatornákba, amelyek terephajlatnak neveztünk, széles fenékkel, alacsony esésű rézsűvel alakultak ki, és legtöbbször nem is két oldalra, hanem csak az egyik oldalra helyeztük el a depóniát azért, hogy a környezeti lefolyás viszonyok ne változzanak meg. Ezek lettek a legszebb és legeredményesebb művek, amelyek a területen megtalálhatók. Tájharmonikus volt a tervezés és kivitelezés. El kell oszlatni azt a tévhitet, hogy a lézer irányítású kotrógépek nem tudnak görbe csatornákat létrehozni. Annak idején mi térképen elkészítettük a nyomoralat, de a kotrógép előtt járva a lágyszárú növényzet alapján jelöltük ki a végleges nyomvonalat, hiszen a szintvonalas térképek sem tökéletesek, de a helyszín az árulkodik arról, hogy hol szeretne menni a víz. A teljes munka során, ha jól emlékszem vissza 3 évtizedre, 6 köbméter fát kellett kivárnunk. Tehát úgy lehetett vezetni ezeket a csatornákat. Ezt nem kell végigolvasni, ezek több lapon keresztül megvannak, hogy hol milyen csatorna szakasz van beépítve ebbe a rendszerbe. Ez a lényeg, hogy közel 40 km vízfolyás jött létre. A mértékadó vízhozam, illetve vízállás vízszinthez képest 15-16 hektár a nyílt vízfelület, ami létrejött. És hogyha ez egy hipotézis volt, akkor ha feltételezem, hogy 50 métert a partvonaltól legalább van pozitív hatása az erdőre, akkor 406 hektár erdőt érint. Ez egy képzett szám, meggyőződésem, hogy ennél jóval nagyobb a hatása, azóta rengeteg kutatás és diplomamunka készült erről a területről, amiről majd mindjárt mutatok is egy-két képet. Mindenféleképpen pozitív hatása volt, főleg 3 évtized működési idő viszonylatában. Ökológiai eredmények közül a legelső, ez körülbelül 1995-96 környékén, amikor a úgynevezett birér is már víz alá került. Édesapám, aki ornitológus volt, őt megkértem, hogy menjen ki egy július 7-i hajnalba, és figyelje meg, hogy milyen madarakat észlel a birér partján. Ami kevésbé látszik, mert pirossal van írva, azok olyan madarak, amelyek olyan helyen fordulnak elő, ahol erdő és víz is van. Ez volt, nyilvánvalóan ők tudnak gyorsan közlekedni, hamar felfedezik a számukra alkalmas élőhelyet, rendkívül gyorsan meghódították az újjá vált, a régi új élőhelyet. A megfigyeléseink alapján különböző mocsaras területek jöttek létre, amelyik a mindenkori vízállásnak megfelelően változtak. Azt tudni kell, hogy a vízügynek az érdekei időnként azt írják elő, hogy nincs megfelelő duzzasztási szint, mert a hullámtérbe valamilyen munkát végeznek, karbantartás a duzzasztónál, vagy partrendezés. Ilyenkor alacsonyabb a vízszint, és ezekben a mocsarakban az addig kialakult 5-10 cm tőzeg 1-2 év alatt eltűnik. De amikor helyreáll a vízszint, akkor 1 év alatt regenerálódik a vizes élőhely. Itt ilyen mocsaras élőhelyek vannak, partvonal szegélyek alakulnak ki, érdekes módon olyan védett növények is visszakerülnek a területre, amelyek ott soha nem voltak a vízrendezés óta. Mert egyébként csak akkor volt ezen a területen víz, amikor árvíz miatt a víztározó használatba került. 1980, 1981 és 1995, tehát 3 alkalommal volt az én működési időszakomban a májvedi víztározó víz alatt. Humán vetülete is rendkívül izgalmas és érdekes ennek a tevékenységnek. Az a tájseb, amelyik egy nádas, egy kubikgödör, ha víz kerül bele, az ékességgé válik. Tehát a legjobb tájépítészeti eszköz ilyen szempontból a víz.
Ez egy kubikgödör, amiben egy vadmentő domb anyaga került ki, méghozzá azért, mert víztározóról van szó, és 21 néhány ilyen vadmentő domb van a területen. A legtöbb ilyen kubikgödörbe a vízpótlás eredményeképpen az év körülbelül 9-10 hónapjában víz található. Megnövekszik a tájpotenciál, amelyik a tájvédelmi és a tájépítészeti tanszék professzorai szerint egy nagyon összetett, humán jelzőszám, de csak egyszerűen, ha ránézünk, kedves a szemünknek. Talán így tudnám lefordítani, egy összetett mutató ez. Milyen dokumentált eredmények voltak? Rendkívül nagy érdeklődés volt a diákok részéről, különböző egyetemek, diákjai, honnan nem megtudták ezt a dolgot, és folyamatosan nyomás alatt tartották az erdészetet, hogy jöhessenek diplomamunkát készíteni. Ebből egy számomra egyik legizgalmasabb Katona Klára és Katkó Lajos természetvédelmi mérnökök munkája, a Biri érnek a növényszigeteit mérték föl, meg még mást is, de ide ezt hoztam. Hát nem tudom, mennyire látható, mocsári nősziromtól kezdve magyarkőri svénicil és különböző sásfélék, tehát a magas sásos életközösségnek szinte minden a vidékre jellemző szereplője megtalálható. Svéd erdészdiákok jártak nálunk, akik még hüllőt és kétéltűt se nagyon láttak, és pont akkor jöttek ki a Biri érből a barna varangy porontyok. Akkor vált át a kétéltűből, tehát a víz alatti életmódból a szárazföldibe, és tömegesen indulnak el olyankor az erdőbe, hogy majd a következő 5-6 évet ott az avarban töltsék, míg ivarérettekké válnak. Ilyenkor ez a kis újbednyi, picike kis békák olyan tömegesen vándorolnak ki, és egyszerre, 1-2 nap alatt, hogy lépni alig lehet tőlük. Mondanom sem kell, hogy a svédek elájultak egy ilyen látványtól. Környezetgazdálkodási kommunikációt folytattunk ezen a területen. Elsősorban az Erdészeti Erdeiskola vendégeiként jöttek az alanyok, de olyan programjaink is voltak, ahol akár pedagógus közösségek, vagy akár újságírók jelentek meg, és járták végig ezt a területet. Az ökológiai vízpótlással érintett részek mellé elkezdtünk állandó erdőborítási területeket kijelölni, és próbáltunk így gazdálkodni. Mondanom se kell, hogy erdősztyepp klímába tartozunk, pont azon a határon, ahol még akár eredményesen is lehet ilyen tevékenységet folytatni, főleg, hogyha van víz. És akkor befejezésül pedig egy pár szót arról, hogy milyen tervezőgárda és kivitelezőgárda hajtotta ezt végre ezelőtt közel 30 éve. Építőmérnökök, erdészek, Hajtman Zoltán ő földmérő mérnök volt, aki azt az egyesített térképet készítette, illetve át a többi térképészeti munkához. A tevékenységet az akkori, tehát a mai Agrárminisztérium jogelődje finanszírozta, az Erdészeti Hatóság vezénylete alatt, és hát a Daler ZRT és a Békés Plánum, illetve később átalakult Alföld Plánum névre egy Kft. Az, hogy az erdőfelügyelőség hogyan vett részt ebben, és mennyire csúcsra volt járatva, egy sztorit hagy mondjak el befejezésképpen, amikor a remetei erdőbe megérkezett a víz a Fekete Ér nevezetű mellékágon, és becsatlakozott a Fekete-körös víz nélküli holtmedrébe, ott körülbelül a meder alja olyan 2 méter szintkülönbséggel találkozik a két vízfolyásnak. Körülbelül 30 centi hó volt, le volt jegesedve a teteje, ott jártunk a kollégámmal, és a víz mikor megérkezett, nyilvánvalóan melegebb volt a víz, mint a hó, kiolvasztotta a havat, és lyukak lettek a jégfelszínen. És akkor a bunkófonomat oda tartottam a lyukhoz, és felhívtam Serfőző László erdőfelügyelő kollégámat, aki pénzügyileg felügyelte a beruházást, hogy talált ki, Laci, hogy mit hallasz. És ő kitalálta, hogy megérkezett a Fekete Érben a Fekete-köröshöz a Fekete-körös vize. Ezzel fejezném meg, köszönöm a figyelmet.
jöjjenek el, nézzék meg!